Tehát a 4. gyermekem születését fogom most elmesélni. Volt 2014-ben egy császármetszésem, utána 16-ban és 21-ben volt egy hüvei szülésem. A 21-es hüvei szülésemet már korábban elmeséltem itt, és most pedig a 4. szülésemet fogom elmesélni. Az első 3 szülésem egy állami kórházban volt, és most negyedszerre a 3. ügyeletben való rossz tapasztalatok alapján úgy gondoltuk, hogy magánintézményt választunk, amiatt, mert ott tudunk szülésznőt is, meg orvost is választani magunknak. A szülésznőm egyben egy perinatális szaktanácsadó, és egy nagyon kedves közeli ismerősöm, úgyhogy én teljes bizadalommal álltam hozzá az egész szüléshez, és így nagyon vártam. Dulát is választottam magamnak, tehát így készültünk egy háborítatlan szép szülésélményre, ehhez minden körülmény adott volt. Szóval akkor a szülés napján, akkor reggel akkor felhívtam a szülésznőmet is, hogy itt valami azért alakul, édesanyámat is felhívtam, hogy most már így azért a délelőttjét úgy készítse, hogy valószínűleg a gyerekek át fognak menni. És azt hiszem olyan 1 óra körül ért oda a dúlám hozzánk. Akkor volt az, hogy már ugye elkezdtem úgy hangot is adni hozzá. Tehát, hogy akkor, mikor ő megérkezett, akkor mondtam neki, hogy de most már ne is pakoljon elő így semmit, hogy otthon vajúdjunk, mert akkor én már azt éreztem, hogy most már menjünk, induljunk, én most már azon a helyszínen szeretnék lenni, ahol szülni fogok. Akkor már éreztem, hogy eléggé ebben a módosult tudatállapotban voltam, tehát ilyen nagyon rövid utasításokat adtam, hogy még ezt tedd be, azt tedd be, most jön a fájás, most mindenki álljon meg azonnal, és most már semmilyen hangot nem akarok hallani fájás közben. Akkor a férjem intézte a taxit, és akkor elindultunk. Azt tudni kell, hogy mi egy ilyen klasszikus belvárosi budapesti bérházban lakunk, ahol nincsen lift. Úgyhogy ilyen jó magas 2. emeleten. Hát így totyogtam a 2. emeletről, ott a falba megkapaszkodtam, jött egy fájás, és éreztem, hogy elpattan a burok. És hát gyakorlatilag, nem mondom, hogy elönt a víz, de hogy egy ilyen nagyobb mennyiségű magzatvíz jött. És hát az volt az érdekes, hogy én nagyon éreztem, hogy így képben vagyok, tehát tudtam, hogy tehát éreztem azért, hogy módosult tudatállapot, de ilyen nagyon fókuszált voltam végig. És akkor átgondoltam, hogy jó, akkor most mit is kellene csinálni, mert hát így nem tudok beülni a taxiba. De ott a földszinten egy ilyen kis udvar van a házunkban, és ott az sarkon van egy picike lakás, ami amúgy egy Airbnb-s lakás. És ott állt előtte a takarítónő, már a felmosóval, tehát így láttam azt, hogy itt ez most éppen takarítják ezt a lakást, tehát nincsen vendég. Úgyhogy én megkértem arra, én akkor arra gondoltam még, hogy hát bekéreckedek, hogy tényleg csak így átöltözzek. Nagyon segítőkész volt. Persze, szülsz, menjél be nyugodtan. Ez egy nagyon picike lakás, amúgy egy ilyen kis garzon, egy ilyen icipici kis fürdőszobával. Bementem oda a fürdőbe, ott volt egy WC, és szerencsére akkor már ott ráültem, már jöttek a fájások, jött magzatvíz. Én ott már elkezdtem végig gondolni azt, hogy hát, hogyha születik a babám, akkor itt mire van szükség, mert ez tényleg egy számomra teljesen idegen, hideg, hát mondjuk nyár, de nagyon meleg volt, de hogy egy ilyen kő van a földön, hogy itt mit is kellene csinálni. És mondtam a dúlámnak, hogy hát törölköző, így azonnal ezugrott be, törölközőkre lesz szükség. Neki a bőröngyébe 1 darab törölköző volt, azt leterítettük alám, én akkor arra térdeltem. Akkor onnan még került valahonnan törölköző, vagy én már nem tudom pontosan, hogy mi volt, de azt tudom, hogy a férjemet láttam az ajtóban, az udvaron,
És ő kérdezte, hogy akkor mentőt, hívjuk a mentőt, és a dúlám is mondta, hogy igen, mentő. Nekem ez nem is jutott eszembe, de hát mondtam, hogy persze, igen, akkor mentő. De egyébként nagyon nyugodt voltam végig, hogy mentő, oké. És akkor én térdeltem a törölközön, a dúlám mellettem, és akkor előttünk volt a telefon kihangosítva. És akkor kérdéseket tett föl a diszpécser, de szegény így az volt az érzésem, hogy hogy nagyon ilyen fogalmatlan, hogy így nem annyira érti, hogy itt most miről van szó, ő így szerintem ilyen meghatározott kérdéseket tesz fel, így ezt kérdezgette, hogy látszik-e már a hajas fejbőr, látszik-e már a hajas fejbőr. De hát én ott térdeltem, egy ilyen szoknya volt rajtam, én akkor így nyúlkáltam a lábam közé, és így próbáltam kitalálni, hogy mi van, tehát így ösztönösen vizsgáltam magamat, és akkor én azt éreztem, hogy ez már valószínűleg így a feje, amit érzek, de előtte ugye nem volt, hiába, hogy már szültem 2, de ennyire nem volt szükség arra sose, hogy magamat vizsgáljam, hiszen mindig egy szülésznő megvizsgált. És akkor hát a dúlám így akkor már próbált ott bekukucskálni, de hát egyszerűen nem tudtunk válaszolni neki. Akkor mondta, hogy de akkor feküdjünk le. Hogy hát most már mindenképp, hogy feküdjünk le, meg hogy sóhajtsam el a fájásokat. Tehát én hallottam, hogy mit mond, de egyszerűen teljesen ilyen irreális kérés volt, hogy én sóhajtsam el. Tehát akkor én a saját hangomból érzékeltem a saját helyzetemet, hogy ezek már tolófájások. Tehát ez már az a hang volt. Azt lehetetlen, mert nem is akartam elsóhajtani, mert nagyon-nagyon jól segített engem a saját hangom, a hangadás. Tehát ez nem egy ilyen pánikszerű sikítás volt, hanem magának a tolófájásnak az a hangja. És az olyan hosszú perceknek tűnt, mint utólag kiderült, egy olyan körülbelül 10 perc volt összesen, amíg a telefonbeszélgetés tartott. A férjem akkor közben felszaladt még törölközőkért, és akkor megjöttek a mentősök, és így elindult egy ilyen nagyon dinamikus, összehangolt csapatmunka. És én teljesen, tehát én úgy emlékszem erre vissza, hogy én nagyon képben voltam, és ilyen nagyon fókuszált voltam, akkor besegítettek a szobába, és akkor ott megálltam egy ilyen kanapé előtt, gyorsan így föltették a legfontosabb kérdéseket, volt, amire tudott a férjem válaszolt, én egy ilyen megoldó üzemmódban voltam, tehát, hogy ami kérdés volt, én mindent mondtam, hányadik terhességét, mik az előzmények, mik a legfontosabb dolgok, milyen gyógyszert szedek, tehát, hogy tényleg egy ilyen hihetetlen szellemi frissességet éreztem ott, így mindent így elmondtam nekik. És akkor az volt, hogy jó, hát akkor most már tényleg így lehet így a szülésre koncentrálni, egy ilyen álló helyzetben voltam, és a mentős így elém térdelt, és akkor 2 oldalról a férjem, illetve másik mentős tartották, hát így a vállamat, vagy a karomat, vagy én már nem is tudom, hogy micsoda, de hogy így engem tartottak, én álltam, és akkor már jött a babám, a feje 2 nyomásra jött ki, és így emlékszem, hogy mondták, hogy igen, hogy kint van a feje, hogy várjuk a vállat, és hogy így emlékeztem, tehát hogy így tudtam, hogy igen, hogy a váll, igen, hogy az jöjjön ki egyben, de hogy ki is jött, semmi gond nem volt, megérkezett, és akkor megszületett. Addigra már a Cserny is kín volt, mert ugye őket közben hívták, tehát hogy akkor már addigra megszületett, és akkor láttam én is, hogy minden rendben van. Akkor közben nekem bekötötték a branőt, beszúrták, de ott már nekem már minden jó volt. Ott már minden jó volt. Nagyon... Szóval, hogy nagyon, ezek között a körülmények között igazából így minden jól alakult, és én mindent el tudtam fogadni. Mert
a köldögzsinort így viszonylag hamar elvágták, ilyen 2-3 perc volt. És akkor még így kérdeztem, hogy de hogy nem tudunk még várni, és így mondta, hogy nem, hogy ennyi, hogy elvágjuk, de valahogy azt is úgy mondta, hogy annyira elfogadható volt a számomra az egész helyzet, tehát hogy annyira felmértem, az oxitocint is bekötötték a végére, mert én vérhígító injekciót szúrtam végig a várandóság alatt. De hogy semmiről, tehát nem volt bennem rossz érzés, mert hogy azt éreztem, hogy igen, ez egy helyszínen kívüli dolog, ez úgymond egy ilyen sürgősségi helyzet, ők mentősök, és nekik az a feladatuk, hogy a babámat és engem megfelelő kondícióban elszállítsanak egy intézménybe. Ez a dolguk, és ezt én azt gondolom, hogy a lehető legjobban. És egy ilyen 20-25 percet tudtunk így együtt lenni, de hát ugye már közben várták, hogy a lakást át kell adni. Tehát én már ugye ennek is igazából így örültem, meg ez így teljesen jó volt. Itt ugye az a protokoll, hogy külön szállítják az anyát is, meg a babát is, tehát akkor ő a csernisekkel utazott. Hát ott ugye a kórházban akkor még őt megvizsgálták, de utána így visszaadták, ott voltunk a szülőszobán a férjemmel, és akkor onnantól, hát szerintem több mint egy órán keresztül így együtt voltunk, így 3-asban, és az nagyon jó volt, tehát hogy akkor, hát igazából akkor esett le nekem ez az egész, hogy itt most úristen, így mi is történt, hogy itt van, hogy tényleg így megérkezett. Úgyhogy ez tényleg fantasztikus élmény volt. Ez az egész, amit elmeséltem, egy óra volt körülbelül, tehát tényleg 1 óra körül érkezett meg a dúlám, 1:30-kor indultunk el a kórházba, vagy tehát 1:30-re értem le, körülbelül akkor hívtuk a mentőket, és ő 2 óra 2 perckor született meg. És az volt a fantasztikus, hogy mindenki nyugodt volt, és a mentősök részéről is egy annyira jó hozzáállást éreztem, hogy nagyon ilyen fókuszáltak voltak, és abba voltak, hogy igen, most ezt a helyzetet ezt így meg kell oldani, és az egész egy ilyen nagyon ilyen tiszta helyzet volt, egy ilyen, hogy is mondjam, ilyen játszmamentes volt az egész. Tehát amit én sajnos az egészségügyben úgy akár általában, persze nem mindenhol, de vagy amit mondjuk a 3. szülésemnél tapasztaltam, hogy ezek az apró játszmák, hogy kérdezek valamit, akkor arra már úgy válaszolnak, ahogy gondolják, hogy én hallani akarom, de akkor most az vagy igaz, vagy nem igaz, bele vannak fáradva, sietetni akarnak, mit keresek én már ott már, mit szülök itt már, legyünk már túl ezen az egészen. Tehát ennek így a csírája nem volt meg, hanem egyszerűen egy ilyen egyenrangú félnek éreztem magamat, még úgy is, hogy én teljesen módosult tudatállapotban voltam, hát éppen szültem, tehát nyilván én már csak ilyen címszavakba tudtam akkor kommunikálni, de hogy ők ezzel a fajta kommunikációval így teljesen így képbe voltak, és így teljesen okék voltak vele, és válaszolták, és mondták, hogy igen, amit csak lehet, így minden úgy fog történni, és hogy én nem is éreztem azt, hogy akkor ezt így nem így gondolják. Tehát az, hogy én álló helyzetben szülöm őt meg, ebből ez fel sem merült, hogy ez meg másként kellene lennie, és gyakorlatilag így kicsontozva a történetet, így annyi történt, hogy én ott álltam, engem 2 oldalról fogtak, tartottak, és a saját törölközőnk volt a kezében, tehát nekem ez is nagyon sokat jelent, hogy az első dolog, amivel ő érintkezett, az a mi saját törölközőnk volt, és gyakorlatilag ott térdelő helyzetben ő csak várta a babánkat, ahogy megérkezik.
én azt hiszem, hogy nekem itt minden álmom és minden elképzelésem így teljesült. Tehát ami miatt egy kicsit hiányérzetem volt, az a gyerekágyas osztály, mert hát erre így készültem, hogy majd így negyedszerre most már kicsit ilyen kényeztetős lesz, hogy ilyen szép szobába, meg szép fürdőszoba, meg majd finom ételeket kapok ott a magánkórházban, és ehelyett egy állami kórháznak a vendégszeretetét sikerült élveznem, ami hát nyilván nem ugyanazok a körülmények, de mindegy, hát az egész az eltörpült amellett, hogy valóban ennyire háborítatlanra és ennyire tényleg ennyire jól sikerült ez az egész szülés. Hát ott azért a szülőszobán, de csak tehát hogy tudod, ott kurvára nem kérdeztek, meg nem mondtak semmit. Tudtam, hogy nyilván ugye megvizsgálnak, de hogy ott akkor megvolt ez a bumkanál, ugye utólag olvastam a zárójelentésen, tehát hogy ott akkor így, hát ilyen nagyon tisztességesen elláttak. Bekötöttek még egy oxitocint, én nem tudom, ebbe a kórházba, ez az oxitocina. Utána még a gyerekágyon is még injekcióba kaptam oxitocin, még vagy 3. Én ezt nem is értettem, nem volt különösebb nagyvérzésem, és az a rossz ebben a helyzetben, hogy ugye ott én tök kiszolgáltatottan ott fekszem, vagy tehát, hogy tehát, hogy tényleg szülés után nem tudom, 1 nappal, ott így a babámmal, így. És akkor jönnek, ugye hát ezek a reggeli vizitek, hát így ugye reggel 6-kor ugye felbasszák a villanyt, jó, akkor jöttünk, akkor jó, hát akkor és annyira váratlanul ért, és én meg hát hiába minden tudatosság, nem tudom micsoda, én abszolút nem ez a típus vagyok, aki ott helyben erre tud így reagálni, hogy akkor most ez micsoda, ezt így ne adják be, nem tudom mi, hanem hát jó, oké, akkor ott így, akkor így beadták. Egyszer teljesen váratlanul ért, az rossz is volt. Tehát ugye annyira gyorsan történt maga ez a szülés, de hát ez magától történt minden. Tehát, hogy a testem ezt így intézte. Viszont maga ez az összezárás, hogy ennyire ilyen mesterségesen történt, ez engem azért megviselt ott lelkileg. Mert hogy úgy tervezzük, hogy ő így az utolsó gyerekem, és valahogy szerettem volna ezt az összehúzódást így jobban megélni így a saját ütemében. Tehát, mint hogyha a lelkemet is úgy összerántották volna, és hogy ezt a kaput, ami már tényleg így, hát úgy nem tudom, spirituális értelemben, vagy így érzelmileg már 4 gyermek átment, hiába, hogy az első császármetszés volt, de hát akkor is nekem 4 gyermekem van, ők úgy kijöttek, de hogy ezt a kaput valahogy ilyen nagyon durván, és ilyen nagyon hirtelen záródott be. Tehát úgy azt éreztem, hogy ez az egész olyan mesterséges, hogy úgy nem esett jól, és ezek az utófájások különben is már a második, a harmadik szülésnél is, amikor nem kaptam oxitocint utólag, úgy is elképesztő, tehát a harmadik szülésem után tényleg pokoli fájdalom volt ezek az utófájások is. Tehát én nem azt vártam, hogy ne fájjon, de hogy ezt így jobban meg tudjam élni, és hogy ez így magától történjen. A szoptatás miatt, meg különben is. Tehát, hogy ez a rész ez így nem volt jó, de hát mindegy, ez most már így alakult. Valahogy muszáj, úgy látszik, hogy így az egészségügy így oda basszon még egy tök jó folyamatnak. Hát nem tudtam, hogy ez így, de nem gondoltam, hogy erről ennyit fog beszélni. De hát ezek szerint ez bennem van. Az mondjuk csodálatos érzés volt, hogy ugye a kis papírján, amire rá van írva ugye a neve, meg hány grammal született, meg nem tudom, hogy ott, hogy otthon született. És hogy nekem egy ilyen, hogy és így mindenhogy, jaj, hogy a maga, aki otthon született, ugye itt úgy futottam, hogy aki otthon született, és
hogy hát ez nekem úgy igazából sose volt így porondon ez a téma, hogy velem egy ilyen megtörténhet, hogy intézményen kívül születik a babám, és hogy abban a házban, ahol ő él. Szóval ez tényleg egy ilyen hihetetlen ajándék. Úgyhogy azóta akárhányszor így ott, azóta már nagyon sokszor így néztem be, így ott abban a kis lakásnak az ajtaját. Így. Mindig várom, hogy így nyitva legyen, és így bemehessek, vagy így benézhessek, hogy ő hol született.